A június 9-i választások tétje hatalmas, mert a háború és béke. Magyarország békéjét Gyurcsány Ferenc háború párti dollárbaloldali képviselők. Dollárbaloldal háború párt, ukrajnai háborúban. Gyurcsány Ferenc dollárbaloldal háborúban áll Oroszországgal. Háborúpárti guruló dollárokat. A háborúpárti Soros hálózat finanszírozza. A háborúpárti Soros hálózat. Brüsszel és a Soros birodalom illegális migránsokat, az illegális bevándorlást. Brüsszel és a Soros hálózat, brüsszeli támadás, az illegális migráció, Soros György, és a magyar dollárbaloldal, a migráns párti Soros hálózat, a migráns paktumot. Migránsokat betelepíteni, migráns gettók, baloldali. Brüsszel, Sorosék, guruló dollárokkal, a magyar baloldal, a békepárti. Brüsszeli nem úgy táncol, ahogy Brüsszelből fütyülnek. Nem úgy táncolunk, ahogy Brüsszelből fütyülnek. Dollár baloldal, dollár baloldali Sorosék és Brüsszel háborúba kényszerítsék. Dollár baloldali